Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, hogy van, hogy tengődik, vagy éppen éli világát, majd ez kiderül, úgyhogy fogjunk is hozzá, megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogy éli a mindennapjait, mivel foglalkozik, min gondolkodik, mi az, amivel ő tölti az idejét. Hát én erre azt mondanám, hogy nagyon szerelmes, és ugyanakkor viszont van valaki előtte, mármint így maga előtt lát egy személyt. Ez lehet akár te, ha történetesen rád illik, hogy esetleg idősebb vagy nagyon is hallgat rád, vagy nagyon is fontos vagy az életében, de lehet valaki más is, akivel kapcsolatosan, akár vele kapcsolatosan is érezheti ezt az elképesztően mély érzést, de lehetséges, hogy pont nem, hanem hogy az a másik személy az folyamatosan hát megkérdőjelezi ennek a mély érzésnek a valódiságát, mert itt az is látszik még, hogy ő neki a gondolatait ezen kívül és a világát, ezen a mély érzésen kívül még általában mélyve a párkapcsolatok és a kapcsolatokban megtett ígéretek töltik ki. Na de megnézzük, hogy ez mennyire általában véve, illetve mennyire vonatkozik esetleg egy konkrét kapcsolatra. Megnézzük akkor itt a házasságot, hogy itt mit tudhatunk még meg ezzel kapcsolatosan. Hát ez továbbra is vonatkozhat egy konkrét kapcsolatra is, de vonatkozhat arra is, hogy ő neki olyan tapasztalatai voltak eddig az életében, hogy a szorosabb kötődések azok megszűnésekor sok veszteséget kellett megélnie, és most ezen gondolkodik. Újra és újra ez így előötlik benne, tehát felötlik benne, előjön a gondolataiban. Valószínűleg ez összefügg ezekkel a mély érzésekkel, és azért gondolkodik rajta sokat, hogy mekkora veszteség. Hát mondjuk így én azt mondanám most, hogy amit érzékelek abból, hogy mérlegeli, hogy a veszteség, amit el kell szenvedni, az vajon megéri a kockázatot, hogy ő megengedje magának újra ezeket az érzéseket. Na de megnézzük, hogy az özvegyasszonyra kapunk-e választ, hogy esetleg ki ez az özvegyasszony, erről megtudhatunk-e valamit. Ki ez az özvegyasszony, aki ilyen nagyon lefoglalja a gondolatait. Hát lehetséges, hogy egy múltbeli találkozással függ össze ez a kapcsolat, vagyis ez a személy. Még továbbra is azt mondom, hogy lehetsz te is, hogyha korábban találkoztatok már, illetve a többi rész is rád illik, de minden esetre, hogy ez a személy valahogy emlékezteti őt, vagy emlékszik arra a régi találkozásra, ami hát egy teljesen új világot hozott el a számára, viszont láthatóan az ilyen keserédes új világ volt, hogy volt benne jó is, de volt benne olyan is, ami miatt nem érezte teljesen jól magát. Na, hát ez a jelenlegi helyzet, és akkor most így konkrétan rákérdezünk, hogy hát ha így megtudjuk, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, tehát az a kérdés most, hogy akkor így ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatban milyen gondolatai vannak, hogyan vélekedik a nézőről, ha rágondol, mit gondol vele kapcsolatban, lássuk, hogy mi van most vele.
gondolataiban, a nézővel kapcsolatos gondolataiban mi van? Elképesztő, tehát, hogy így láthatólag az első gondolata az, hogy akadályoztatva van a kettőtök kapcsolata, és éppen vagy nagy átalakuláson megy keresztül, vagy pedig ő úgy gondolja, hogy akkor véget is ért. Itt inkább az átalakulásra gondolnék, azt érzékelem jobban, kifejezetten azért, mert hogy itt van utána ez a félelem és féltékenység is, tehát hogy még hogyha úgy is gondolja, hogy ő lezárta például veled a kapcsolatot, vagy a kettőtök kapcsolata most éppen befejeződött, mert hogy rengeteg akadály volt a múltban, de láthatólag ebbe ő nem nyugodott bele. Tehát ha ő úgy gondolta, hogy befejeződött, nem nyugodott bele a tudata mélyén. Még akkor is, hogyha ő ezt így szándékosan így gondolná, egyszerűen ennek nem tudja elfogadni. Tehát, hogy így ezen agyal megnézzük akkor itt a féltékenységet, hogy mi az a félelem oka, miért van benne félelem, miért nem tudja ő ezt így egyszerűen csak úgy elengedni. Én úgy látom, hogy azért, mert az ő véleménye szerint ti egy összetartozó pár vagytok, és meg lehet próbálni azt, hogy külön vagytok, meg lehet próbálni azt, hogy szakítotok, hogy lezárjátok ezt a kapcsolatot, de nem megy. Neki sem megy, és valószínűleg akkor neked sem, hogyha itt ülsz és nézed ezt a videót. Tehát, mint ahogy mondtam, észszelnek, próbálja ő ezt lezárni, sőt, meg is próbálja magával elhitetni. De mivel ott van benne a félelem, a féltékenység és ezek a hozzátartozó gondolatok, ezért én nagyon azt látom, azt érzékelem, hogy ő nem tudja ezen túltenni magát. Na nézzük akkor itt az ellenséget, hogy milyen valódi akadályok vannak véleménye szerint a kettőtök kapcsolatában, milyen valódi akadályok vannak a kettőtök kapcsolatában. Itt lehetséges az, hogy a munkahely, a foglalkozás tekintetében, a múltban, akár az is lehet, hogy régebben közös munkahelyetek volt, vagy hasonló munkát végeztetek, és ebben történt olyan változás, ami megnehezíti a kettőtök kapcsolatát, vagy pont emiatt szűnhetett meg, hogy az ott megváltozott. Illetve még az is lehet, hogy nincs neki most jelenleg olyan munkája, amit ő elég jónak tart ahhoz, hogy azzal eléd álljon. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Mit érez ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak, mit érez ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatban, mit érez iránta, mit érez iránta, a néző iránt. Hát egész egyszerűen szeretne egy ilyen hirtelen betoppanni hozzád,
Szeretné elmondani ezt, hogy neki a minden vágya az, hogy ő egyszer csak ott legyen, váratlanul, meglepetésképpen, legalábbis ezen fantáziál, az érzéseiben ez igencsak megjelenik. Nézzük a betegséget, hogy ez miért van itt. Rengeteget, tényleg, ahogy mondtam az előbb, hogy ezen fantáziál, de rengeteget, és megint előjön az a kapcsolati probléma, amit az előbb is láthattunk, hogy ő valójában fél esetleg a veled való kapcsolattól, fél attól, hogy ez tényleg mivé fajulhat, hogy ez most valóság lehet-e, vagy csak üres ábránd. Ez is benne van itt a pakliban. Na nézzük akkor az utazást, hogy akkor lesz-e itt bármi, vagy tervez-e itt érzés szintjén bármit veled. Hát nagyon magányos, az biztos. Láthatólag nagyon, nagyon megszenvedi ezt az egészet. A találkozás is, ha nem jön össze, az is ennek köszönhető. Vannak olyan emberek, akik tényleg akiknek tényleg az a feladatuk, az az egyik életfeladatuk, nagyon fontos lecke, mondjuk így, hogy megtanulják kezelni a saját kishitűségüket, megtanulják kezelni az önbecsülésüket, és megtanuljanak bátorságot meríteni akkor is, amikor egyébként nem tudnak. Láttam már nagyon sok ilyen horoszkópot, ahol pontosan ez van benne például, hogy mindegy, hogy milyen körülmények jönnek, neki muszáj beleállni a bátorság, az erejébe, a bátorságába, és meglépni olyan dolgokat, amit nem tud. Az az igazság, hogy a következő, tehát amikor ezt látjátok ezt a videót, amikor megjelenik, onnantól kezdve elindul egy ilyen korszak. És mire ez ugye kikerül, addigra, vagy éppen akkor lép át a kosba a Neptunusz, és a kos jegye az a bátorságról szól. A kos jegye az, aki megtalálja a belső erejét, és megtalálja azt, hogy hogyan tud megtenni dolgokat, akkor is, hogyha éppen belül vacog a foga a félelemtől, a gyávaságtól, de hát ugye tudjuk, hogy a bátorság nem azt jelenti, hogy az ember nem fél, hanem azt jelenti, hogy bátor vagyok, és legyőzöm a félelmemet. Na, ezt kell itt neki megtanulni, és mint mondtam, ehhez jönnek most a támogató energiák majd, akinek ezzel van dolga, és másnak meg máshoz jönnek. Tehát, hogy így a következő, amit én előre néztem időszakban, ilyen nagyon nagy horderejű változásokra lehet számítani az életünkben, amik esetleg évek óta nem mozdultak, azok beindulhatnak, mert hogyha az égi támogatás alatt van, akkor oda jönni fog az energia, csak mi ne tiltakozzunk ellene. Az a lényeg, hogy akár mennyire is őrültségnek hangzik, vagy akár mennyire is félünk, a félelmünket a hitünkkel tudjuk kompenzálni, és talán tudjátok, hogy sokszor el szoktam mondani, hogy nekem mindig a hitem adott erőt, hogy bármit is kellett csinálni. Bíztam abban, hogy a Teremtő segít, és ő mindig segít. Csak néha meg is lehet kritizálni, de utána bocsánatot kérünk, és akkor ő, mint
mint a Teremtő, aki feltétel nélkül szeret bennünket, ő mindig ott van. No, szóval ez ilyen helyzetben van, érzésileg is ez a szeretetkedves, de hogy mire számíthatsz tőle a következő néhány napban, egy-két hétben, egy hétben, igazából ez mindig csak egy hétre, legfeljebb, úgy kérdezem, és néhány napra, szóval mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban? Mire számíthat? A néző ettől a szeretett kedvestől. Hát én nem gondolom, hogy veled kapcsolat, vagyis hogy veled lenne vitája a pénz vagy az anyagiak miatt. Sokkal inkább azt hiszem, hogy ő saját magában küzd ezzel, hogy akár azzal is küzdhet, hogy ő eddig túlzottan ragaszkodott bizonyos értékhatárhoz, hogy ennyit vagy annyit kell keresni, meg ugye ez csak akkor lehet, ha van ennyi, vagy annyi jövedelem, vagy vagyon, vagy pénz a kezembe, de olyan, minthogyha pontosan erre tanítaná az élet, hogy ugye van az a mondás is, hogy akinek van, attól elveszik, tehát, hogy akinek túl sok van, vagy túl sokat akar, attól elveszik, tehát, hogy itt is van az, hogyha túlzottan ragaszkodunk, és ez erre vonatkozik a mondás is, hogyha túlzottan ragaszkodunk amink van, az egyszerűen csak jönne az élet, és akkor elveszi tőlünk. És olyan, mintha erre kapna ő valamiféle utalást, vagy bepillantást ennek a lehetőségébe. Megnézzük akkor itt a veszteséget. Lehetséges, hogy a találkozásnak olyan okai lehetnek, ami messzire vagy régre nyúlik vissza, lehet, hogy annak a találkozásnak van akadálya, ahogyan eddig találkoztatok, és egy másfajtát kellene kitalálni. Na nézzük még itt a bosszúságot. Minden esetre egy biztos, hogy emiatt, hogy nem jön össze ez a találkozás, ő nagyon-nagyon dühös, mert nagyon-nagyon szeretne veled találkozni, nagyon-nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, és hogy ketten megéljétek együtt az örömöket, és még egyet kérnék szépen itt a gondolatra. Mert bár tudja a gondolataiban, mindig előveszi azt, hogy ti összetartoztok, de úgy alakulnak a dolgok, hogy az ő vágyait azt mindig háttérbe kell szorítania, és ezt nem szeretné. Hát ez alapján azt mondanám, hogy egyes esetekben lehetséges az, hogy ő, mint ahogy mondtam az elején, és a bátorságát, megtalálja a saját bátorságát, és háttérbe szorítja ezt az anyagiakhoz való ragaszkodást, és akár az is megtörténhet, hogy nem ő magát és a vágyait sorolja hátra, hanem minden mást, és akkor ti mégiscsak találkozhatok. Nem túl sok esélyt adok azért neki, tehát hogy nem szeretnék ezzel biztatni, hogy ennek nagy esélye van, de egyeseknél lehetséges, mert mint mondtam,
ezek ugye kollektív energiák, és ez mindenkire érvényes, csak hogy ki hogy reagálna, ebben van a szabad akaratunk meg. De előbb-utóbb meg kell lenni, ezért én nem szoktam javasolni, hogy ezzel túl soká várjunk, mert minél előbb megtapasztaljuk ezt a nehézséget, ami ezzel jár, annál hamarabb szabadulunk, és utána annál könnyebb lesz. Csak nagyon félünk, mert így vagyunk bekötve, így vagyunk mi emberek, hogy tele vagyunk félelemmel, és ezt a félelmet kell elengedni, ehhez kellenek jó elengedés technikák, ehhez kellenek jó útmutatások, de az egy másik mese, úgyhogy majd arról máskor beszélek. Most köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek a videót, köszönöm a lájkokat, a feliratkozást, aki még nem iratkozott fel, a kommenteket is, amiket írtok, köszönöm, hogy megosztjátok velem, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, hogyha szeretnétek bármilyen kérdéssel, kéréssel hozzám fordulni, akkor ott az elérhetőségemen tudtok. Figyelmetekbe ajánlom a tagságot. Kedden lesz 10 órakor a párkapcsolati traumák oldása, élő közvetítés, úgyhogy oda is szeretettel várok mindenkit, aki ezt a tagsági szintet választja, mert hogy abban pedig egy 20 perces videó is benne foglaltatik, tehát egy ilyen kivetés 20 perces időtartamban, tehát annak az is a része. Ha valaki ilyet kér, akkor azt is meg tudjátok tenni, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!